Jó estét kívánok mindenkinek is! Ameddig itt hirtelen elkezdenénk dalolni, addig kérek egy kis segítséget a következővel. A hölgyek a bal kezüket rakják föl. Föl tudják? Ajaj, gáz van. Fiúk, jobb kéz. Hát én nem tudom, hogy nem sokan tudják, hogy melyik a jobb és melyik a bal. Egyszerűsítsük. Mind a kettőt így rakjuk föl. És csináljuk így. Lelassulunk. Ez az! Hát ez a legszebb hang. Ezt köszönöm. Arra kérlek benneteket, hogy én, mikor elkezdtek énekelni, ezt ne hagyjátok abba, jó? Ez az! Mert elrontjuk. Sokszor úgy érzem neki, ennyi volt, ez épp elég. Más mi kell, máshol tisztábbá az ég. Álmom ön San Francisco, s a tündöklő Las Vegas. Vár az út, egy titkos út, egy ismeretlen táj. Ha más a szép, és más a jó, ha minden nyitva áll, s engem talál. Nézd, hogy szúg hív a tenger, az ég szín kék óceán. Látnom kell, ó, csak egyszer még.
és a jó, hogy mindenki itt van áll, csak engem vár talán. Nézd, hosszú ég a tenger, az ég szép kék óceán. Látnom kell, ó, csak egyszer még minden csodát. Nézd, hosszú ég a tenger, az ég szép kék óceán. Látnom kell, ó, csak egyszer még minden csodát. Nagyon szépen köszönjük, Gabi, neked is. Köszönöm szépen! Kialakult, hogy a kökény lapindított, hogy én már kicsit a színpadokon úgy próbálni, és akkor a zenekarban társítárosokat kellett keresni, én is akkor megfordultak a zenekarban egymás után. Én egy olyan kollégát hívtam a színpadra, akit én egyébként szintén nagyon-nagyon bírok, sokszor találkozunk különböző zenekari és egyéb rendezvényeken, mellesleg egy nagyon-nagyon jó menő reklámzeneszerző és filmzeneszerző. Hölgyeim és uraim, Baleri Gergő! Gergő! És most jön az a dal, amit ugye a Gabival ilyen másfél-két éve nagyjából összeraktunk. Ez egy ősbemutató lesz. Nekünk teljesen új ez az egész, mert gyakorlatilag De másodszorra sikerülni fog. reméljük, igen, reméljük elsőre is. Mi szerint ez egy olyan dal, amit mi Kenkerek a Gabival kitaláltuk, hogy legyen egy ilyen újfajta elő hangzás. De belecsaptunk, összeraktunk egy számot, és mikor kiderült, hogy ez a koncertos létre fog jönni, és ugye én döntöm vele, milyen számokat játszunk, a Gabinak azt mondta, mi lenne, aztán eljátszanak, mondta, hogy jó. Most sokat gondolkodtam, nem? Úgyhogy most következzen ez a szám. Meg vagy én? Nem. Ha elrontjuk, akkor elnézést. Lehet, hogy másik kontát ide.